Hajnali 6-kor, most pedig már 9 óra van, ami azt jelenti, hogy alaposan felébredtünk, úgyhogy ideje belevágni még egy témába a reggelbe. Ez pedig nem más, mint hogyha kedv van, ugye, akkor a Noé állatotthon segítségével kicsit kutyás témára fonjuk rá a napunk végét, vagy legalábbis a délelőttöt. A Noé állatotthontól itt lesz majd velünk Kinga, illetve visszatérő vendégünk Katinka is érkezik, aki pedig majd kicsit megfejti nekünk, hogy mai reggeli egyik fő témánk a petárda kontra, vagy tűzijáték kontra kutyák lesznek, hogy mit lehet csinálni a kis kedvenceinkkel, hogy még közül. Gazdasági ellátásával, de ha a negatív forgatókönyvek fognak megvalósulni, tovább fog nőni az esélyegyenlőtlenség, tovább fog nőni a szegregáció, tovább fog nőni a leszakadás a fejlődő, illetve a fejlett országok között, tehát egy ilyen gap fog kialakulni, egy szakadék. Akkor viszont már a 8,5 milliárdnál, sőt a 9 milliárdnál meg lesznek a legelsőbb problémák. És a jövőben egyébként az változó, illetve szélsőséges időjárás, illetve klíma miatt, hogy a háborúk törhetnek ki. biztonságunkat, és köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én köszönöm a lehetőséget. Etetek lesz 9 óra, hamarosan kezdődik a napközben. Egy kis frissítés mindig jól jön. A megújult Amaryllis étteremben több újdonsággal is készültünk. Hétfőtől péntekig pultunk. Jó Bacillus clausis porát tartalmazó vény nélkül kapható gyógyszer. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Járj nyitott szemmel a Spárban, ahol annyi minden jó vár rá. Eheti ajánlatunk december 27-től 31-ig. 10 dekagram Spár frankfurti virsli a kiszolgálópultban, csak 179 forint. Fajtány... Szerencsétlen kívülre vagyok, bármit csinálok, csak egy helyben dobogok. Fejre, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ám. Attól a naptól látok, én is ér a beszédhibám. Megkérdeznek engem, nem forog a nyelven, csak össze-vissza adok. Véletlenül sikerül egy mondat, utána már elakadok. Az iskolában a tanárom először feleltetett, de aztán ez a nehézség nem sokáig fenyegetett. Ó, ha dobognál, és semmit a szamál, te is így dobognál, ne menjél haloknál. Ó, ha dobognál, és semmit a szamál, te is így dobognál.